Az 53 hektáros tüskepusztai tavak Dombóvár térségében nyújtanak idilli környezetet. A változó tüzekbányára jellemző fenékviszonnyal rendelkező víztározó amurt, angolnát, balint, busát, compót, csukát, harcsát, ezüstkárászt, keszeget, pontyot, süllőt és törpeharcsát kínál. Szinte hihetetlen, de egy szerencsés horgász fogott már 84 kilós harcsát és 12 kilós süllőt, illetve csukát is. Ősszel 100 mázsa pontyot, 10 mázsa süllőt, 5 mázsa harcsát és 12 mázsa amurt, míg tavasszal 50 mázsa pontyot, 25 mázsa balatoni keszeget, míg nyáron 50 mázsa pontyot telepítenek. A harcsahorgászat november 1-től március 31-ig tiltott. Május 1-e és október 30-a között hétvégén éjjel is horgászhatnak a tüsketavak vendégei, ahol 11 csónak bérelhető. A Dombóvár Városi Horgász Egyesület gondozásában várja a horgászokat a Kapos csatorna is.